Sziasztok! A mai órán a tizedes törtekről fogunk beszélni. Nézzünk meg egy tizedes törtet. Mi már jól ismerjük az 1-2-et, az egy közönséges tört. Ő az 1-2, az 1-2-nek a tizedes tört alakja 0,5. Nézzünk egy másikat, például a 4-5-öt. A 4-5-nek a tizedes tört alakja 0,8. Még egy utolsót nézzünk meg, például a 37 század. A 37 század tizedes tört alakja 0,37. No, becsukom az ajtót. No, de azért értelmezzük és egy kicsit részletezzük a tizedes törteket. Megint elkezdjük a legelejéről, megint visszamegyünk alsó tagozatba. Alsó tagozatban meg még 5. osztály elején is csak természetes számokban gondolkodtunk, természetes számokban számoltunk, mégis azok a természetes számok, a pozitív egész számok és a nulla. Nézzünk meg egy 4 jegyű számot, mondjuk 3725. A 3725-öt be tudjuk rakni egy helyi értéktáblázatban, és akkor tudjuk, hogy itt lesznek az egyesek helye, itt lesznek a tízesek helye, itt lesznek a százasok helye, és itt lesznek az ezresek helye. Ez a szám úgy néz ki, hogy áll 3 darab ezresből, 7 darab százasból, 2 darab tízesből, és 5 darab egyesből. Vagyis még egyszer, 3×1000, meg 7×100, meg 2×10, meg 5×1. Ez lesz a 3725-nek a kibontott alakja. Azért csak felrajzolom a helyi értéktáblázatot is. Azért ide rakok egy éles határvonalat, legyenek itt. Menjünk el csak az ezresekig. Itt vannak az egyesek helye, itt vannak a tízesek helye, itt vannak a százasok helye, és itt van az ezresek helye. Az előbb beírt szám most itt úgy néz ki, hogy 3725, 3 darab egyes, 7 darab százas, 2 darab tízes, és 5 darab egyes. No, ezek voltak az egész számok. Nézzük meg, hogy hogyan gondolkodik, de fölírom úgy is, hogy ezresek helye, százasok helye, tízesek helye és egyesek helye. No, hogyan fog kinézni a tizedes tört? Nézzük csak meg, ha innen haladunk balról jobbra, akkor milyen művelet történik? 1000 osztva 10-zel az 100. 100 osztva 10-zel az 10. 10 osztva 10-zel az 1, és akkor ezt a rendszert tartsuk meg. 1 osztva 10-zel, az hogy fog kinézni? 1 osztva 10-zel, azt mi már tudjuk, hogy az osztás jelet tudjuk helyettesíteni törtvonalal, ez így fog kinézni, és ez egy közönséges tört, úgy fogjuk írni, hogy 1/10. Tehát 1 osztva 10-zel az 1/10, tehát itt lesznek a tizedek, most én kiírom, tizedek helye, ide úgy írom most föl, közönséges tört formában, hogy 1/10. Tartsuk meg ezt a sorrendet, mi is volt? Osztom 10-zel, osztom 10-zel, osztom 10-zel, 1-et osztom 10-zel, ők lesznek az 1/10. Nem részletezem, hanem csak folytatom. Ha az 1/10 osztom 10-zel, akkor ő lesz az 1 század, itt lesznek a századok. Menjünk tovább még 2-t, ha az 1 századot osztom 10-zel, itt lesznek az ezredek. És hogyha az 1 ezredet osztom 10-zel, itt lesznek az 1 tízezredek.
Tehát ezzel a módszerrel, ezzel a logikával bővítettük a helyi értéktáblázatunkat. Itt van vége az egészeknek, és jönnek a törtek. Tizedek, századok, ezredek, tízezredek. Beírok ide egy másik számot, az előbb említettem, az 1/2-nek a tizedes tört alakja, az 0,5. Vagyis az 1/2 közönséges tört formában megfelel 0,5 a tizedes tört formában. No, ide kellene kitenni a tizedes veszőt, de azért írtam ide dupla vonalat. Azt is mondtam, hogy a 4/5 tizedes tört formája 0,8, de most azért tegyünk ide most már egész számokat is, hogyha még hozzáadok két egészet, akkor a két egészről tudjuk, egy egész az 5/5, két egész az 10/5, tehát a két egész az 10/5, akkor a 4/5 meg 10/5, az a 14/5 lesz. De mivel a 4/5 az előbb megmondtam, hogy néz ki tizedes tört formában 0,8, akkor meg 2, az lesz 2,4, másképp 14/5, ez tizedes tört formában 2,8. Jó, elsőre ennyit a tizedes törtekről, néhányat felírok. Mindenképpen tud, hogy az összes racionális számnak van közönséges tört formája. Elhangzott egy új szó, racionális szám. Mi is az a racionális szám? Olyan számok, melyek felírhatóak két egész szám hányadosaként. No, fogom többször majd említeni, nézzük. Például ismerjük a 3/5, az lesz 0,6. Ismerjük a 3/2, az lesz 1,5. Például fordítva is igaz, fordítsuk meg a 25,3 közönséges tört formája 253 lesz. Na, még egy utolsó. A 2020 ezred tizedes tört formája 2,20. Nézzük meg a következőt. Hogyan kell kimondani a tizedes törteket? Leírom, hogy 4 tizedes vesző 0,5. Ez egy tizedes tört. Itt vannak az egyesek helye, tizedek helye, századok helye. Először is kitalálod, hogy hol van az utolsó értékes szám. A századoknál. Kimondod a számon 4,5 század. Az elején nyugodtan írd fölé, hogy század, tized, és talán ott már nem kell segítség. Na, elsőként szeretném elmondani és rámutatni arra, hogyha egész számoknál az utolsó értékes jegy elé írsz nullát, kiírhatod, de annak nincs értéke, akárhányat írhatsz ide. Még egyszer, egész számoknál, hogyha az utolsó értékes jegy elé nullát írsz, annak nincs értéke, megteheted. Ez így van itt is, hogyha vége van a tizedes törtnek, látod az utolsó értékes számjegyét, azután írhatsz nullát, a tört értéke nem változik. Mire gondolok? Erre. Viszont, hogyha ragaszkodunk a helyes kimondásra, akkor tudod, itt már az ezredek vannak, itt vannak a századok, itt vannak a tizedek. Hogy fogjuk ezt kimondani, hogyha ragaszkodunk a leíráshoz és a leírt nullához? 4 egész, kimondod a számot, 50 ezred.
Ide raktam az egyenlőségjelet. Igen, ez a kettő szám egyenlő, mert ahogy mondtam, ha az utolsó értékes jegy után nullákat írsz, annak nincs értéke. Ezért még ezt is megmutatom. Ugye itt vannak egyesek, átléptük az egészeket, tizedek, századok, ezredek, tízezredek. Először kimondom a számot, amit látok, 4,500, hol a vége? 10.000. Tehát ezt a számot úgy olvasod ki, hogy 4,500, 10.000. Látod, végig egyenlőséget írok fel, ez a három szám ugyanaz. No, gyakoroljuk még a kiolvasását a tizedes törteknek, még egyelőre segítek. 45,308 10.000. Hát segítettem, de nézzük csak meg. Megnézed először, hogy hol van az utolsó értékes számjegy. 10.000-eknél. Kimondom a számot, 45,308 10.000. Nézzük egy másikat. 605,308 ezred. Nézd csak meg. Itt 308, itt 308, de itt a századok, ezredeknél van vége az utolsó értékes jegynek. Tehát ezt a számot úgy kell kimondanunk, hogy 605,308 ezred. No, csináljuk azt, hogy leírok számokat, te figyelsz, és megpróbálod kimondani. Tehát most szótlan maradok. No, ha észrevetted, ugyanazokat a számjegyeket használtam, persze beleraktam ide-oda nullát, eltologattam őket, úgyhogy menjünk egyenként, az elején segítek, gyakoroljunk. 32 egész, ez könnyű, mindig a tizedes vesszőnél mondd, hogy egész, 32 egész. Megnézed, melyik helyi értéken van az utolsó értékes számjegy, megnézted, ezredeknél, és akkor kimondod a számot. 7000, vagyis 32,7 ezred. Nézzük a következőt. Ugye 32 egész már megint. Megnézed, hogy hol van az utolsó értékes számjegy. Hát a századoknál. Kimondod a számot, 7 század. 32,7 század. Nézzük a következőt. 320 egész. Kimondod a számot, de most ugye megbeszéltük azt, hogy ez a szám, vagy ez a szám ugyanaz. De azért mondjuk ki nullával is, gyakoroljuk. Megnézed, hogy hol van az utolsó írott szám, az ezredeknél, és akkor nézzük meg 320,70 ezred. De ez a szám egyenlő lesz a 320,7 századdal. No, menjünk tovább. 3 egész. Ki kell mondanom majd a számot, ez 2007. Megnézed, az utolsó értékes számjegy, az a tízezredeknél van. Tizedek, századok, ezredek, tízezredek. Ki kell mondani a számot, ez 2007, és a végén, ahol áll az utolsó értékes számjegy, tízezred. Tehát 3 egész, 2007 tízezred. Na csak menjünk tovább, végigvesszük az összeset. 3200 egész, tizedeknél áll 7 tized. 3200 egész 7 tized. Utolsó 320 egész 700 ezred. Vagy
320,70 század, vagy 320,7. No, gyakorolt, próbáld újra kimondani, de most elsőre segítek. 32,7 ezred, 32,7 század, 320,70 ezred, vagy 320,7 század, 3,2007 tízezer, 3207 tized, 320,700 ezred, vagy 320,70 század, vagy 320,7 tized. No, tegyünk egy próbát. Azt fogjuk csinálni, hogy mondok egy tizedes törtet, te pedig próbáld leírni. Tehát te most csak a hangomat fogod hallani, és próbáld leírni a diktált számokat. 4,5 század. 15,5 ezred. 40,500 ezred. 0,4005 tízezred. 1500 egész 453 ezred. 105 egész 453 százezred. Ellenőrizd magad. Elmondom még egyszer. 4,5 század, 15,5 ezred, 40,500 ezred, 0,4005 tízezred, 1500,453 ezred, 105,453 százezred. Na nézzük, hogy jól írtad-e le. Ő lesz a 4,5 század. Ő lesz a 15,5 ezred. Ő lesz a 40,500 ezred. Ő lesz a 0,4005 tízezred. Ő lesz az 1500,453 ezred. És ő lesz a 105,453 százezred. No, hogy sikerült? Jól van. Ezen a mai foglalkozáson még nézzük meg, hogy hogyan kell tizedes törtekkel összeadni. Lehetne hosszan indokolni, hogy miért így, nem fogom. Megmutatom, hogyan adj össze tizedes törteket írásban. Nézzük például 3,5 tizedet adjuk össze írásban a 48,702 ezreddel. Ugyanúgy írásban akarunk összeadni, ugyanúgy egymás alá kell írni, és könnyű lesz a beigazítás, ugyanis megint helyi értéket helyi érték alá ír, de most a tizedes vessző nekünk segíteni fog. Úgyhogy írd le a 3,5 tizedet, és úgy írd alá ezt a másik számot, hogy a tizedes vesszőt igazítsd be egymás alá. Ha megtetted, akkor ugyanúgy adunk össze, mint hogyha nem is tizedes törtekben gondolkodnánk. No, ugye itt milyen szám áll? Semmi. Kiírhatnánk a nullát. Ha zavar, írd ki, de nem kell. Emlékszel, megbeszéltük, a 3,5 tized az ugyanaz, mint a 3,50 század, és az ugyanaz, mint a 3,500 ezred. Tehát itt ide képzeled a nullát. 2 meg 0 az 2, 0 meg 0 az 0, 7 meg 5 az 12, marad az 1, kiteszem a tizedes veszőt, 8 meg 1 az 9, meg 3 az 12, marad az 1, 1 meg 4 az 5. Tehát ennyire egyszerű lesz összeadni a tizedes törteket írásban. Mire figyelsz? A tizedes veszőket.
igazítsd be, és a helyi értékeket is igazítsd be, és persze kell tudnod jól fejben számolni. Az bizony nekem néha nehezemre esik. No, jó egészséget, jó gyakorlást, és a következő kisfilmben kapcsolatot teremtünk részletesebben, mint ahogy itt hallottad, a közönséges tört és a tizedes törtek között, és a következő kisfilmben megnézzük, hogyan kell szorozni tizedes törteket, és a legnehezebb, hogyan kell osztani tizedes törteket. No, búcsúzom!